van Szilvia, küldöm azt neki. Én vagyok a király, tik vagytok az ászok. Mi van veletek a kis vácsegrisi csapatok? Megmutatom nektek, ki vagytok a nyalik. Tik meg a faszopotokat adjátok, hogy verjük. Nem megmutatom nektek, el kell 26 példaképpen. Megmutatom nektek, hogy ki vagytok tik. De nem értek, hogy ki vagytok tik. A tiktak az jó. Na megmutatom, hogy kell szopni az anyátokat reggelinte. Mert anyátokat lehet biztos, hogy basszátok. De én az akciókat utálom. Ki igazán talán az egész csapatot. A Real Madrid nagyon kemény, imádom. De ne vetkőzzék most nekem, kis csaj. Úgy hívom a szerelmemet, Fannikám, életet több, hogy az értelme. Megmutatom nektek, hogy ki vagytok a rajéten. Figyeljétek, a lécem megyik fel. De akkor nem érdekes, ki vagy te, kis csicska verépher. Na én vagyok Zsolti, az MC bazd. Nem érdekel, ki mondja, hogy szar vagyok, hehe. Aki beszél bármit rólam, de nem érdekel, hogy ki vagy te kis faszoppoka. A Samsung az jobb, az meg. Na megmutatom, hogy kell nyalni anyátokat reggel. Na megmutatom, hogy belőle is.